Februártól már duális formában is lehet tanulni a Nyíregyházi Egyetem járműmérnöki szakán, hamarosan pedig kooperatív képzéseket is elindíthatnak. A felsőoktatási intézmény számára fontos, hogy végzett hallgatói használható gyakorlati tudással kerüljenek ki a munkaerőpiacra. 2015-ben indított duális képzéseit a Nyíregyházi Egyetem, melyek keretében 6, hamarosan már 7 szakhallgató is szerezhetnek az elméleti mellett gyakorlati tudást helyi vállalatoknál. Jelenleg 4 év folyamon mintegy 70 egyetemista vesz részt duális szakképzésben, akiket 65-70 együttműködő cég segít tapasztalatszerzési lehetőséggel, később akár állásajánlattal is. Azt, hogy a felsőoktatási intézmény és a vállalkozások közti kapcsolat tovább erősödjön, valamint hogy a duális szakképzés minél hatékonyabban működjön és továbbfejlődjön, egy 2017-ben indult projekt is segíti. A program ősszel járt nagyjából a fél idejénél, amikor egy konferencián is beszámoltak az eddigi eredményekről. Az eseménynek az egyik nyíregyházi közgazdasági tanácsadó társaság biztosított helyszínt, amely arra törekszik, hogy workshopok, tréningek keretében összehozza a képzőket az egyetem és a duális partnerek részéről, és elinduljon egy hatékony tananyagfejlesztés különböző témákban. Ilyen volt a pszichológia, a human erőforrás menedzsment, a vállalkozásnak a tervezése, üzleti tervezés, ebben hogyan lehet bevonni a fiatal hallgatókat, akár közösen készítettek Gantt-diagramokat, kimutatásokat, tehát megtanulták azt, hogy hogyan lehet a leghatékonyabban alkalmazni 3,5 éven keresztül a duális hallgatókat. A megyei közgyűlés elnöke azt emelte ki az októberi konferencia megnyitóján, hogy fontos kihívásokra ad választ ez a projekt, hiszen bár van rendelkezésre álló munkaerő, nem feltétlenül olyan mértékben és azokon a területeken, ahol erre szükség lenne. A duális képzés segítségével olyan tudunk, olyan szakképzett felsőoktatásban részt vett munkaerőt a gazdaság rendelkezésére bocsátani, akire valóban szükség van, és nem csak diplomagyárként vagy papírgyárként működnek a felsőoktatási intézmények. A gyakorlatorientált képzést célozza meg ez a projekt olyan képzőhelyek bevonásával, akik gazdaság igényeire rögtön tudnak reagálni. Mivel a Nyíregyházi Egyetem fontosnak tartja, hogy végzett hallgatói megfelelő gyakorlati tudással kerüljenek ki a munkaerőpiacra, hamarosan úgynevezett kooperatív képzéseket is elindíthatnak. Ezekről is kiderülnek részletek a következő beszélgetésből. Dr. Szigeti Ferenc, a Nyíregyházi Egyetem főiskolai tanára, a projekt szakmai vezetője, a vendégem. Jó estét kívánok! Köszönöm. Milyen elsődleges célokkal indult ez a bizonyos Nyíregyházi Egyetem duál projekt? Ugyan a bejátszásban is már elhangzott, a fő cél az egyetem, illetve a versenyszféra kapcsolatának erősítése, olyan kapcsolat kialakítása a vállalatokkal, amelyek lehetővé teszik, hogy még gyakorlatiasabbá váljon a Nyíregyházi Egyetem. A gyakorlatorientált szakok, így a műszaki képzés, agrárképzés, közgazdasági jellegű képzések is mind közelebb kerüljenek az ipari gyakorlathoz. Mi az eddigi tapasztalat? Mennyire nyitottak erre a versenyszféra szereplői? Mert hogy az egyetem célja az ugye, ahogy elhangzott, hogy a gyakorlatban jártas végzett hallgatók kerüljenek ki az egyetemről, de hogy ebben mennyire tudnak partnerek lenni? Úgy gondoljuk, hogy azt tapasztaljuk, hogy ebben partnerek, egyre több cég keres meg bennünket azzal az igénnyel, hogy ő is részt venne a duális képzésbe. Jelentős igény mutatkozik a duális képzésben résztvevő hallgatók iránt, mert a cégek reménykednek abban, hogy a náluk gyakorlatot szerzett hallgatók majd ott kívánnak elhelyezkedni, és az ő munka erejüket fogják gyarapítani. Hogyan alakulnak eddig a számok? Nagyjából felénél tart a projekt, hogyha... Így van, a főbb indikátorainkat teljesítettük, időarányosan természetesen, ezek közül említenék néhányat. 130 hallgatót vállaltunk, hogy beléptettünk a duális képzésbe, jelenleg 70 körül járunk, illetve azt vállaltuk, hogy minden évben legalább 10-12 partnert bevonunk, vállalati partnert a duális képzésbe. Most olyan 60
partnerünk van, vállalati partnerünk van. Hallgatónk jelenleg 60 aktív hallgató, már néhányan végeztek, hiszen az első évfolyam 2015-ben indult, és januárban már 4 hallgató végzett, és a idén, tehát ebben a hónapban is további 10-12 hallgató, lehet, hogy még több is fog végezni, most pontosan nem tudom a számokat. Hogyan alakult az, hogy hogyan választották ki a megfelelő szakokat, és milyen sorrendben tudták be hozni hát a projektbe? A fő cél az a gyakorlatorientált szakok bevonása volt. Így a mérnöki szakok kerültek előtérbe. Először a gépészmérnöki szakon indult el 2015-ben a képzés, majd a következő évben belépett a gazdálkodás és menedzsment szak, majd ezt követően a mezőgazdasági szak, mezőgazdasági gépészmérnök, közlekedésmérnök, és most a programozó informatikus tavaly óta működik, és gyakorolható duális képzési szakként is, és a legújabb a járműmérnöki szak, amelyről már szó volt. Beadtuk a kérelmünket az akkreditációra, és minden reményünk szerint februárban, tehát következő hónapban már beléphetnek a járműmérnöki szakon is a duális képzésbe a hallgatók. Amennyire én tudom, képzési anyagokat is készítettek ehhez a speciális formához. Így van, fontos, hogy a vállalatok felkészültek legyenek a duális képzésre, ezért a képző képzése keretében több fordulóban, majdnem egy éves ciklusban, 3 modul keretében végeztük el a képzők képzését. Ebben igyekeztünk felvértezni a vállalati oktatókat olyan pedagógiai, módszertani, pszichológiai ismeretekkel, amelyek lehetővé teszik a hallgatók jobb fogadását és jobb felkészítését a vállalati környezetben. Több rendezvényt is tartalmaz ez a projekt. Így van, szakmai konferenciákat, legutóbb ebben önök is jártak, a képzési tananyagokat mutattuk be, tehát körülbelül 10 tananyag fejlesztés indult el a 6, jelenleg még 6 szakunkon, amelyben vállalati szakmai tartalmakat is igyekeztünk becsempészni a tananyagba, illetve a tananyag elektronikus feldolgozásán keresztül lehetővé tettük annak jobb elsajátítását távoktatásos formában is. Mérhetővé válik a hallgatók előrehaladása. A tananyagban igyekeztünk szemléletessé tenni videókkal, animációkkal, tesztfeladatokkal, olyan feladatokkal, amelyek sikerélményt adnak a hallgatóknak, tehát teljesen új formában igyekeztünk feldolgozni a tananyagot, és ezzel jobban megemészthetővé tenni a hallgatók számára. Hány oktató dolgozik ezen a projekten? Például a képzési anyagokat hányan készítették? Hát szerzőpárosok dolgoznak. 15-16 oktató készítette ezt a 10 tananyagot, amiről az előbb beszéltem, de mellett hagyományos formában is készülnek tananyagok, nem csak a módulos formában, hanem PDF-es formában, de ezek a jegyzetek is jelentősebb módon szemléltetettek, mint korábban. Tehát ugyanúgy megtalálhatók a vállalati tartalmak, a vállalati üzemi példák, a videók, a magyarázó animációk, tehát itt is elhelyezhetők ebben a formában. Ezek szerint maga a tananyag elkészítése is egy közös munka volt a bevont cégekkel? Így van, bevonjuk a cégeket, tanácsokat kérünk, kikérjük a véleményüket a szakmai tartalmat illetően, bevonjuk őket a tananyag lektorálásába, illetve hát segédanyagokat, műszaki anyagokat kérünk. Például, ha lehetővé teszik, akkor korszerű tárolási technológiákat mutatunk be, a technológiai folyamatokat, amelyek nem know-how-val védettek, azokat bemutatjuk a hallgatóknak, elviszük őket üzemlátogatásra, tehát igyekszünk üzemi példákon keresztül közelebb hozni a napi ipari gyakorlathoz a hallgatóinkat. Nyilvánvalóan a pályázat eredményeit indikátorokkal ellenőrzik, hogy hogyan haladnak, de igazából a projekt sikerességét azt a hallgatói visszajelzésekből tudják, gondolom, lemérni. Mi az, amit tapasztalnak a hallgatók, hogyan viszonyulnak ehhez a fajta képzéshez? Pozitív visszajelzéseket kapunk, hiszen minden évben végzünk mi is elégedettségmérést. Talán a legfontosabb visszajelzés az, hogy egyetlen hallgató sem lép ki a duális képzésből, saját jószántából. Előfordul, hogy nem tudja teljesíteni a követelményeket, és így kikerül ebből a képzési formából, de aki elkezdi, az fogal körömmel ragaszkodik ahhoz, hogy be is fejezze, mert ők is érzik, hogy ez egy jó út,
én is maximális híve vagyok, hiszen nem volt még ilyen lehetőség korábban, hogy ilyen sok vállalati gyakorlatot lehessen szerezni már a tanulmányi időszak alatt. Hiszen minden tanévben 5 hónap gyakorlaton vesz részt a hallgató a vállalatnál. Igaz, hogy ez plusz munkát jelent, de megtérül. Mit jelent az, hogy kooperatív képzések fognak indulni? Ezt hogyan értelmezzük? Tulajdonképpen már a pályázatunk egyik szlogenje a duális mellett a kooperatív képzés volt. Ez egy újabb gyakorlati képzési forma. A lényege, hogy 100 kredit megszerzése után, 4 fél év elvégzése után választhatja ezt a hallgató, felvételizik ugyanúgy egy vállalathoz, és egy éven keresztül teljesít gyakorlatot, úgyhogy az elméleti oktatás mellett jelentős számú, olyan 3-4 hónap időtartamú kontakt gyakorlatot tölt a vállalatnál, tehát ugyanúgy nagy óraszámban igyekszik elsajátítani a gyakorlati ismeretanyagot, és talán a fő előnye ennek a képzési formának, hogy ez gyakorlatilag közvetlenül végzés előtt történik ez a gyakorlatszerzés, tehát a vállalatok már idézőjelben félkész szakembert fogadnak a gyakorlatra, tehát már jobban használható a vállalatok számára, és nem kell már mindent megtanítani, neki sok mindent már tud, és ehhez a tudáshoz szerez jóval nagyobb gyakorlatot, amely már jól hasznosítható lesz a diplomaszerzés után. Tehát ha jó kapcsolat alakul ki a hallgató és a vállalat között, akkor hamar végzés után ott el tud helyezkedni a vállalatnál. Erre milyen tapasztalatok vannak? Erre még nincsenek tapasztalatok, hiszen most akkreditáltatjuk ezt a képzést. Terveink szerint ez év szeptemberétől tudjuk fogadni a hallgatókat erre a képzési formára. Hány hallgatóról beszélhetünk a két képzési formában így összesen? Mivel a kooperatív képzés még következő időszakban indul, de én úgy gondolom, hogy egy 10-12 hallgatóval biztos el fogunk tudni indulni a kooperatív képzésben. Ahogyan már említettem, a duális képzésben eddig 70 hallgató vett részt. A végzettekkel együtt most jelenleg 60 hallgató tanul. Évente olyan 20-25 hallgatót tudunk felvenni a 6 szakon a duális képzésbe pillanatnyilag, de szeretnénk ezt a számot növelni. Meddig tart ez a projekt, mikor lesz? Még 2 évig, 2021 novemberéig. Van-e további terv? Hogyne, szeretnénk folytatni, hiszen pályázat nélkül is elkezdtük ezt 2015-ben a duális képzést, és örülünk, hogy mindig vannak pályázatok, amelyek ezt a vonalat támogatják. Ha ez lezárul, ez a pályázati ciklus, reményeink szerint lesz új, de ha nem, akkor is az eddigi tapasztalatok alapján, az eddigi kapcsolatrendszerünkre építve mindenképpen szeretnénk tovább folytatni a duális képzést. Milyen összeget tudnak erre fordítani a pályázat keretében? A pályázat keretében ez a 4 éves futamidejű pályázat 366 millió forint támogatást nyújt számunkra. Ezt nagyon sok területen tudjuk felhasználni. Üzemlátogatásokra, tananyagkészítésre, a eltervezett szakmai programok megvalósítására, tehát nagyon hatékonyan hasznosul ez a tananyag. Emellett támogatja a szemléltető eszközök készítését. Sokat jelent, hogy megújulnak a laborjaink, laboreszközöket tudtunk vásárolni jelentős összegben, mint egy 40-50 millió forint értékben új próbapadokat, tesztberendezéseket, laboreszközöket, amelyek mind a gyakorlatigényes, gyakorlatorientált oktatást segítik. Dr. Szigeti Ferenc, nagyon szépen köszönjük, hogy a rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen a lehetőséget.